A brüsszeli bürokraták és Magyarország közötti vita a migráció kérdésében az ősz során folytatódni fog, sőt, mélyül és valószínűleg szélesedik. Június végén Magyarország és Lengyelország tiltakozása ellenére áterőltettek egy új migrációs paktumot. Most szeptember van, és nyilvánvaló, hogy a paktum már megbukott. A tengeri útvonalon érkezők Lampedusa szigetén már valóságos, inváziós hadsereg benyomását keltik. Magyarország déli határánál ebben az évben eddig 128 000 betörési kísérletet hiúsítottunk meg. A határvadászok elleni támadások mindennapossá váltak. 168 súlyos támadás történt, és a rendőreink közül többen megsérültek. A migránsok erőszakossága egyre nő. 3 napja már éjszaka automata fegyverekből lőttek a közös szerb-magyar járőr egységekre. Ezzel a migránsok átlépték a Rubikont, ilyen körülmények között Magyarország nem teljesítheti a brüsszeli bürokraták követeléseit.